Fordító és a film nézői ezúton szeretnék kifejezni a köszönetüket az Universe Center filmgyárnak, Elhoff úrnak, a film producerének, valamint Jarigina úrnőnek, s mindazoknak, akik a film készítésében közreműködtek, hogy Jézus Krisztus földi életének legfőbb állomásairól, születéséről, megkereszteléséről és keresztfeszítéséről az érdeklődő nagyközönség, így a magyar ajkú nagyközönség számára eleddig elérhetetlen adatokat tettek hozzáférhetővé azon földi hallandók számára is, akikre az Orosz Föderáció joghatósága nem terjed ki. Annál is inkább, mivel Jézus Krisztus nemzetközi jogilag mind a mai napig de jure is az apostoli Magyar Királyság államfője, mely soha egy pillanatra sem szűnt meg létezni, így fennhatósága közvetve, de jelen esetben élete mozzanatainál fogva közvetlenül is kiterjed Föld valamennyi országára, így az Orosz Föderációra is. A fordítás tudományos kutatásokat is szolgál, így a filmre való hivatkozás megkönnyíti a felismeréseink ismertetését. Mint ismert, az időszámítás a világ teremtése óta a bizánci naptár alapján Konstantinápolyban fogadták el, a 6. egyetemes zsinaton időszámításunk 681-ben. Az év akkor szeptember 1-én kezdődött. A napokat Ádámtól számították, aki a Szentírás szerint pénteken, március 1-én az első évben a teremtés 6. napjának közepén teremtette az Úr. Ebből kiindulva tartották úgy, hogy a Teremtő lement a földre az új időszámítás 6. évezred közepén, mivel Istennél egy nap akárcsak 1000 év, s 1000 év akárcsak egy nap, ezen az alapon a bizánci naptár alapján történő időszámítás úgy tartották, hogy az új időszámítás előtti 5508, s bár a világban akkor létezett 3 időszámítású naptár, létezett a világ teremtésétől kezdve Alexandriai 5493, Antióchiai 5969, Bizánci 5508 Krisztus előtt. Éppen a bizánci naptár alapján történő időszámítás 6 évszázadig használták a 11. századtól kezdődően. Fontos helyet foglalt el a középkori Oroszországban, az utolsó nap a bizánci naptár szerint Oroszországban 7207. december 31-e volt a világ teremtése óta. Akkor első Péter parancsára a következő nap 1700. január 1-je lett Krisztus születése óta a Julián naptár szerint. Ha ma visszatérünk a régi, a bizánci naptár szerinti időszámításhoz, akkor nem bonyolult aritmetikai számítások útján, akkor kiszámítható a jelenlegi dátum, 7520 a világ teremtése óta jön ki. 2012. szeptember 1 óta pedig az új 7521 év kezdődik. 1582-ben 12. Gergely római pápa rendeletével forgalomba hozta az úgynevezett új stílusú naptárt, amely úgy vonul be a történelembe, mint a Gregorián naptár. Ennek a naptárnak az alapján 1582. október 4-e után a következő nap nem a hónap 5-e, hanem a 15. napja lett. Ezt a naptárt hivatalosan mind a mai napig használja az egész világ. Oroszország 1917. februárjában döntött úgy, hogy átveszi.
Már a kereszténység megalakulásának az első napjától kezdve számos erőfeszítés történt, hogy a Bibliában ismertetett szent eseményeket a jelenkorhoz kössék. Kb. 200 különböző dátumváltozat jött létre, amelyek szerint a világ teremtése óta eltelt időszak Krisztus születéséig a 3483 év és a 6984 év közötti időszakba került. A dátumok időszámításában meglévő különbség meglepő, több mint 3500 év. Érthető, hogy az ilyen mértéktelen időszórás miatt semmilyen egységes időszámításról azokban az időkben nem lehet szó. Az ókori és a középkori történelem kronológiát abban az alakban, amelyben ma létezik, csak időszámításunk 16.-17. századában hozta létre a nyugat-európai kronológus József Scaliger és Dionysius Petravus katolikus szerzetes. Ezelőtt senki sem osztotta fel a kronológiát két részre, időszámítás előttre és időszámítás utánra, senki sem tudott semmiféle antik korról, csak a 17. században jött létre, amikor Scaliger és Petravus az időben szétszórt időrendet úgymond közös nevezőre hozta. Azonban az időpont meghatározási módszereik akárcsak az elődeiknek nem voltak tökéletesek, hibások és szubjektívak voltak. Ennek eredményeképpen a történelem 1000 évvel megnyúlt, és ez a többlet 1000 év azoknak az eseményeknek a fantom tükröződésével töltött ki, amelyek tökéletesen másik időben történtek meg. Ennek eredményeképpen az egyik tévedés szülte a másikat, s hólabdaként gömbölyödve a világtörténelem eseményeinek a kronológiáját virtuális halmazok szakadékába taszították, amelyeknek semmilyen köze sem volt az igazi valósághoz. Scaliger és Petravus ezen áltudományos kronológiai doktrináját a maga idejében komoly bírálatnak vetették alá a világtudomány kiemelkedő szereplői, közöttük Isaac Newton, a híres angol matematikai fizikus, a nagy francia tudós Jean Hardon, Edward Johnson, angol történész, egy német felvilágosító, Robert Baltoroff, bölcsész, Wilhelm Kammer, jogász, Piotr Nikiforovics, Krebson, orosz tudós, első Péter személyi titkára, Nikolaj Alekszandrovics Mozorov, a forradalmi és közéleti személyiségi tudós, író, Szovjetunió Tudós Akadémiának tiszteletbeli tagja, Emanuel Feldikovszky, amerikai tudós, történész és író. Továbbá már a mi napjainkban a Scaliger iskola bírálatának stafétáját átvették a következők: Anatolij Timofejics Fomenko, az Oroszországi Tudományos Akadémiának a tagja, az új kronológia szerzője, társszerződésben a fizikai matematikai tudományok kandidátusával, Gleb Vladimirovics Nosovszky docenssel, a fizikai tudományok doktora, Tatjana Nikolajeva Fomenko, aki az általános matematikai docense a Lomonoszov Egyetem számítástechnikai és kibernetikai katedráján, Vladimir Vlaszijevics Kalasnyikov, a fizika matematikai tudományok doktora, professzor, a Nemzetközi Információs Akadémia akadémikusa, a Szovjetunió állami kitüntetettje, Mihail Mihavics Postyinkov, a fizika matematikai tudományok doktora, a Lenin-díj kitüntetettje, Eginej Jakovenyics Gabovics, németországi tudós, író, s még sokan mások. De függetlenül ezen tudósok legönfeláldozóbb munkájától a világ történelmi közélete mind a mai napok tudományos fegyvertárában etalon gyanánt a kárhozott Scaliger kronológia alapjait használja. Mind a mai napig nem létezik alapvető és objektív kutatás az ókori világ kronológiával kapcsolatban, amely megfelelne a történelemtudomány mai korabeli követelményeinek. Bennünket hozzászoktattak ahhoz, hogy az ókori és antik történelem dátumai jól és már régen ismertek voltak a krónikások előtt, és az időszámítás soha nem szakadt meg.
s hogy állítólag a nagyon távoli ókortól fogva szakadatlan időszámítás létezett, s hogy a krónikák leellenőrzött skálát hordoznak magukban, például mondjuk az eseményeket Krisztus születésétől fogva, illetve a világ teremtésétől számítják, s hogy a krónikások évről évre ezt egymás után következő események pontosan írták le, amely ők maguk személyesen a saját szemükkel láttak. De közelebbi megismerésekor kiderül, hogy ez messze nincs így. Kiderül, hogy azok a dátumok, amelyeket gyermekkorunktól fogva ismerünk, iskolából, egyetemi tanfolyamokról viszonylag nem is olyan régen hozták létre, mégpedig az időszámításunk 16.-17. századában. Az a két ismert szerző, aki létrehozta ezt a kronológiát, a globális kronológiát Joseph Kalergi és Dionysius Petravus művei hozták létre. Ők ketten a 16.-17. század ismert kronológusai. Előttünk egységes időszámítás nem volt. Ők voltak azok, amint ők ezt mondták, akik rendbe tették az előttük létezett kronológiás időmeghatározásokban lévő zúrzavart, s lehetőségeikhez és felismeréseikhez mérten kiszámolták a nagyon távoli ókor alapvető eseményeinek a dátumait. Kiderül valójában azonban, hogy az időszámítási módszereik nem voltak tökéletesek. A 16. és 17. században ez a számítási nem volt egyszerű feladat, hiszen az idő kiszámítása nem egyszerű feladat, matematikai és csillagászatai feladat. Azok a módszerek, amelyeket Petravusnak és Kalerginek is rendelkezésre álltak, azokban az években sajnálatosan nem voltak tökéletesek. Amint azt felfedeztük, hibákat vétettek, s ráadásul meglehetősen jelentős hibákat. Nem egy-két évnyi hibát csináltak, hanem több évszázadnyi, sőt évezrednyit is. Ezért az összegzés a következő: azok a dátumok, amelyeket ma ismerünk, s amelyeket az ókornak tulajdonítunk, csak a 16.-17. században váltak ismerté az emberek előtt. Nyilvánvalóan ez a két szerző tévedett, s a mai matematikai csillagászati módszerek feltárják a hibáikat. Ma tudjuk őket minden oldalról ellenőrizni és megmondani, hogy hol tévedtek, s létre tudjuk hozni az új kronológiát, amely modern módszereken alapul. S kiderült, hogy jóval rövidebb annál, amihez mi hozzá vagyunk szokva, legalábbis 1000 évvel. A 15., 16., 17. században, miután meghonosult a Julián, majd a Gergely-féle naptár, amely a időszámítást Krisztus születésétől indította, a dátumokat római és arab számokkal egyaránt felírták, de nem úgy, ahogyan ma, betűkkel együtt, de erről később már sikeresen elfeledkeztek. A középkori Olaszországban és Bizáncban, illetve Görögországban a dátumokat római számokkal írták. A római számok a ókori rómaiak számai, mondja az enciklopédia. A római számok rendszere a 10-es számrendszer egységeinek a jelölésére szolgáló jelen alapul. 1, 10, 100 és 1000, s ezeknek a számoknak a fele 5, 50, 500. A természetes számokat ezeknek a számoknak az ismétlésével jegyzik fel, úgy, hogyha a nagyobbik szám áll a kisebbik előtt. Akkor összeadódnak, ez az összeadás elve. Ha viszont a kisebb szám áll a nagyobb előtt, akkor a kisebbet kivonjuk a nagyobbból. Ez a kivonási elv. Ez utóbbi elvet csak azért használjuk, hogy elkerüljük ugyanannak a számnak a négyszeri ismétlését. Úgy tartják továbbá, hogy a római számok már nagyon régen megjelentek, sokkal az új időszámítás előtt az antik rómaiak korában, úgy, hogy 50-ig a számok 3 jel segítségével írták fel: 1, 5 és 10. Miért éppen ilyen jeleket használtak a nem nagy számok esetében? Valószínűleg az emberek kezdetben nem nagy mennyiségekkel végeztek műveleteket, s csak utána terjedtek el a nagyobb számok, például 50-nél nagyobb, több száznyi, stb. Akkor szükség merült fel másik kiegészítő jelekre is, így 50, 100, 500 és 1000. Ezért logikus úgy vélni, hogy nem nagy számokhoz használt jelek eredetileg ősiek voltak, a legkorábbiak
a legrégebbiek. Ezen kívül a római számok felírásakor kezdetben nem használták az összeadás, illetve kivonás elvének a rendszerét, például 4-est azokban az időkben így írták fel. Ez jól látható George Pence német művész középkori nyugat-európai középkori metszetén az Idődiadala címmel. Fordítsanak figyelmet a római számokra a kocsikerék abroncsán. Ugyanígy ábrázolják a 4-es, 9-es, 14-es és 19-es és 24-es számokat régi napórákon is. Már említés esett arról, hogy a középkori dátumok a Julián, illetve Gergely féle naptár alapján, amelyek az időszámítás Krisztus születésétől fogva indították, betűkkel is, számokkal is felírták. A görög X betű, amely a dátumban a római szám előtt állt kezdetben, Krisztus nevét jelentette, de később átváltoztatták a 10-es számmá. Így végbe ment a középkori dátumok kronológiai elcsúsztatása 1000 évvel úgy, hogy későbbi történészek összevetették a két különböző dátumfeljegyzési módszert. Milyen módszerrel írták fel a dátumokat azokban az időkben? Az egyik módszer a kettő közül természetesen a dátum teljes felírása volt, így nézett ki. Első század Krisztus születésétől, második század Krisztus születésétől, harmadik század Krisztus születésétől. A második módszer a rövidített változat dátuma feljegyzése volt. A dátumokat így írták. Első század Krisztus születésétől X2, harmadik század Krisztus születésétől X3. Krisztus első század Krisztustól, második század Krisztustól, harmadik század. Ahol az X nem a római 10-es szám, hanem az első betű a görögül írott Krisztus szóból. A görög X betű az egyik legelterjedtebb középkori monogram, amellyel mind a mai napig lehet találkozni a régi ikonokon, mozaikokon, freskókon, könyvminiatúrákon. Krisztus nevét jelképezi. Ezért is tették a római számokat felírt dátumok elé, azonban a naptárainkban, amelyek az időszámítás Krisztus születésétől indítják. Ponttal választották el a számtól. Éppen ezekből a rövidítésekből keletkezett az évszázadok ma elfogadott jelölése, igaz, az X görög betűt mi már nem betűként, hanem római 10-es számként olvassuk ki. Amikor pedig a dátumokat arab számokkal írták, akkor a nagy I vagy J betűt tették elé. Jézus nevének kezdőbetűjéről, amelyet görögül vagy latinul írtak, s ponttal választották el, de később ezt a betűt egyesnek kiáltották ki, mely állítólag ezret jelent. Ezért következtetésképpen a következő dátum felírása, nagy I betű, pont 400 év, például kezdetben azt jelentette, hogy Jézustól 400 év. Íme az itt látható angol középkori metszet, amely állítólag a 1463-as évből származnak, de ha figyelemben sem megnézzük, akkor látni lehet, hogy az első szám 1-es, azaz 1000, egyáltalán nem szám, hanem latin I betű. Ugyanaz, mint a baloldalt lévő DNI betűkapcsolatból, Domini latin rövidítése, egyébként a latin felirat Anno Domini azt jelenti, hogy Krisztus születésétől, rövidítve ADI, Jézustól, a ADX Krisztustól. Következtetésképpen ezen metszet felírt dátum nem 1463, amint azt jelenlegi kronológusok és művészettörténészek állítják, hanem 463 Jézustól, azaz Krisztus születésétől. Johannes Balgrad Green német művész régi metszetén szerepel a szerzői bélyeg dátummal, állítólag 1515, de ha ezt a bélyegzőt felnagyítjuk, akkor a dátum elején jól kivehetően lehet látni a latin nagy I betű Jézustól. Ugyanolyat, mint a szerző monogramjában, Johann
Ballroom-Grain, az egyes szám itt máshogyan van írva, vagyis ezen a metszeten a dátum nem 1515, amint azt a jelenlegi történészek állítják, hanem 515 Krisztus születésétől. Adam Olerius Moszkvába tett utazása leírása című műve címlapja metszetét ábrázoló dátummal állítólag 1656. Első ránézésre a dátum elején lévő latin nagy I betű egyesnek lehet vélni, de ha figyelmesebben megnézzük, akkor jól kivehetően látjuk, hogy ez egyáltalán nem szám, hanem kézzel írott kis I betű. Pontosan olyan, mint ebben a részletben a régi kézzel írott német szövegből. Ezért a valós dátum az Adam Olerius középkori könyve címlapján ábrázolt metszeten nem 1656, hanem 656 Krisztus születésétől. Ugyanilyen kézzel írott kis I betű van Alexei Mihalovics Romanov nagy fejedelmet ábrázoló régi metszeten. Ez a metszet a középkori nyugat-európai festőművész, amint most már sejthetjük, nem 1664-ben, hanem 664-ben Krisztus születésétől. Ezen Mária Minsky legendás portréja is, aki Ál Dimitri felesége volt. A J betű erős nagyításban egyáltalán nem hasonlít az egyes számra, akármennyire is ezt szeretnénk gondolni. S habár a történészek ezt a portrét 1609-re teszik, a józan ész sugallja azt nekünk, hogy ez a metszet készítésének az igazi dátuma 609. év Krisztus születésétől. A Nürnberg német város középkori címerének metszetén nagy méretben van felírva anno, azaz év Jézustól 658. A latin nagy J betű, amely a dátum számai előtt áll, annyira nyilvánvalóan van ábrázolva, hogy semmilyen egyes számmal nem lehet összetéveszteni. Ez a metszet kétségtelenül 658-ban készítették Krisztus születésétől. Mellesleg a kétfejű sas, amely a címer közepén van elhelyezve, arról mesél nekünk, hogy Nürnberg azokban a távoli időkben az oroszországi birodalomhoz tartozott. Éppen ugyanilyen latin nagy J betűk láthatók a régi falfreskók dátumain a középkori Csillon várban, amely a svájci festői rivérján a Genfi tó partján található Montrex városa közelében. A Jézustól 699-es dátumot a történészek, a művészettörténészek ma természetesen 1699-nek olvassák ki. Az összhang ezen hiányát azzal magyarázzák, hogy a freskót készítő művész ilyen extravagáns módszerrel ábrázolta itt az egyes számot. Azonban ennek a várnak más korábbi freskóin a dátumok valamiért ugyanígy vannak írva. Például ez Jézustól 636. Azonban ezeknek a későbbi fali ábrázolásokat ugyanabban a csilloni várban már 18. századdal dátumozták, azaz már Scalergi reform után. A jelenlegi történészek szemszögéből a dátumok helyesen vannak írva. Az I betű, amely korábban azt jelentette, hogy Jézus születésétől felváltotta az egyes szám, azaz az 1000. Második Piusz római pápa ezen régi portréján jól kivehetően nem egy, hanem egyből 3 dátumot is látunk. A születésének a dátumát, a pápai trónra lépésének a dátumát és második Piusz halálának a dátumát, és minden egyes dátum előtt a latin nagy J betű van ábrázolva Jézustól. A művész ezen a portrén nyilvánvalóan szorgalmas volt, a J betűt nem csak az év elé tette, hanem a hónap napjait jelentők elé is. Valószínűleg így fejezte ki mély alázatát a Vatikán, azaz az Isten földi helytartója előtt.
Íme Mária Jaroszlavna orosz cárnő Alekszej Mihalovics feleségének a középkori kor meghatározása szemszögéből tökéletesen egyedülálló metszete. A történészek természetesen 1662-re teszik, de teljesen más dátum szerepel rajta. Jézustól 662. A latin J betű itt kisbetűként van írva, ponttal, és így már ugye nem is annyira hasonlít az egyesre. Kicsit lejjebb másik dátumot látunk, a cárnő születésének a dátumát Jézustól 625. év, azaz 625-ös év Krisztus születésétől. Nos, a J betűt látjuk Albert Dürer német művész által rotterdami Erasmus készített portrén is. Valamennyi művészettörténészeti brossúrában ezt a rajzot az 1520-as évekből származtatják. Azonban tökéletesen szemmel látható, hogy ezt a dátumot hibásan értelmezik, s a 520-nak felel meg Krisztus születésétől. Albert Dürer másik metszetét Jézus Krisztustól ugyanígy van dátumozva az 510. év Krisztus születésétől. Köln, német város ezen régi várostérképén olyan dátum szerepel, amelyet a jelenlegi történészek 1633-nak olvasnak. Azonban a latin pontos J betű itt is tökéletesen nem hasonlít az egyesre, vagyis ennek a metszetnek a helyes kor meghatározása 633 Krisztus születésétől. Egyébként itt is láthatjuk a kétfejű sas ábrázolását, amint megint csak arról tanúskodik, hogy Németország akkoriban az időkben az oroszországi birodalomhoz tartozott. Augustinus Geschelove német festőművész ezen metszetein a dátum a szerzői monogramban szerepel. A latin J betű itt is az évszám előtt áll, s természetesen egyáltalán nem hasonlít az egyesre. Ugyanígy dátumozta a saját metszeteit a középkori német festőművész George Pence az 548-as év Krisztus születésétől, a szerzői monogramjában van írva. Nyugat-Szászország, ezen középkori német címeren a dátumok egyáltalán betű nélkül vannak írva, vagy pedig J betűvel. Vagy a művész nem volt hagyott helyet a J betűnek, szűk címkéket, vagy csak legfontosabb információkat írta fel a nézők szemlélő kedvéért. 519 s 527 7-es év. Az pedig, hogy ezek a dátumok Krisztus születésétől értetődők, az akkori időkben mindenki előtt ismert volt. Ezen az orosz katonai tengerészeti térképen, amelyet Erzsébet orosz cárnő uralkodása idején adtak ki, vagyis a 18. század közepén teljesen egyértelműen van írva. Konstant pontos tengerészeti térkép, amelyet lerajzolt és lemért ő cári felsége parancsára a 740-es évben Nagajev kapitány flottája által, amelyet 750. évben állítottak össze. A két dátum 740 és 750 év szinte I betű nélkül van írva, de 750-es év a 8. század, nem pedig a 18. század. S ezen a számos régi ábrázoláson a középkori művészek jól lelkűen írták fel a dátumokat Krisztus születésétől számítva, amint azt akkoriban elfogadott dolog volt a latin I vagy J betű használatával az arab számok előtt, ami Jézus szó első betűje. Ezeket a betűket különbözőféleképpen írták, vagy kisbetűvel, vagy nagybetűvel, ponttal vagy pont nélkül, de ezek mindig betűk voltak. Betűmonogramok, amelyek középkori dátumokhoz azt a meghatározott konkrét értelmű információt adták hozzá, hogy Krisztus születésétől értetődnek, s a számokhoz semmiféle közük nem volt. Következzenek a képek, illetve térképek.
Ezeket a példákat a végtelenségig lehet idézni. Hál' Istennek nem valamennyi napjainkig fennmaradt középkori történelmi és művészettörténelmi műtárgyat sikerült megisemmisíteni vagy hamisítani a későbbi átszerkesztőknek. A napjainkig fennmaradt bizonyítékok meggyőznek bennünket arról, hogy a szkalergi kronológusok nem bonyolult manipulációk segítségével megnyújtották a történelmünket 1000 évvel, arra kényszerítve az egész világ közvéleményét, hogy elhiggye ezt a nyílt hazugságot. A jelenlegi történészek általában vonakodnak attól, hogy részletesen taglalják ezt a kronológiai csúszást. A legjobb esetben is csak megemlítik magát ezt a tényt, azzal magyarázzák, hogy a tudatlan, műveletlen középkori művészek hibáját ejtettek a dátumok számainak leírásakor. A középkorban a művészek különleges réteget alkottak, a legműveltebb emberekét. Ezek olvasott emberek voltak, verseket írtak, saját maguk csinálták a festéket, a matematikailag kiszámították, hogy mi történik a világegyetemben, s tudták valószínűleg, hogy hogyan keletkezett a világ. Ezek az emberek pontosan tudták, hogy hogyan kell leírni az évszámot, vagy a dátumot, s hogy hol tart az idő. Ezek különleges emberek voltak, elkülönöltek és kiemelkedtek a többi egyszerű embertől. S azt mondani, hogy buta műveletlen emberek voltak, nagy tévedés, sőt valamennyi ember megsértése, aki alkotással foglalkozik. Hogy ha azon elődeik, akikről tanultunk, s akiknek az alkotásait tanulmányozzuk, kevéssé műveltek voltak. Ezek a legnagyobb elmék voltak. Vegyünk Leonardo da Vinci-t, Michelangelo-t, vegyük Raffaellót, bármelyik festőművész, akik akkortárt rajzoltak, Galbenót, amikor a térképeket forgatja, hasonlít bizonyos koponyára, amely más szögből vizsgálva teljesen új holografikus értelmet kölcsönöz ennek a képnek. Megvoltak a saját titkaik. Vagy vegyük Braudgert Pétert, aki kiszámította, megfestette tárgy matematikai összefüggéseit, s amikor az emberek később megpróbálták megérteni, megmagyarázni, akkor kiderült, hogy ez az egész világ, egész történelem. Vagy vegyük Bost, aki a képeit olyan egyszerű, olyan finom, apró részleteket ismertetésével hozta létre, hogy még álmodni sem tudunk róla. Ezek nagyon művelt emberek voltak, s minden egyes számot, minden egyes dátumot többször ellenőrizve írtak fel, pontosan, mint egy tudatosan, s csak úgy véletlenül semmit sem csináltak. A régi dokumentumokban, különösen a 14. századtól a 17. századig, amikor a dátumokat számmal és betűvel is írták, az első szám, amint azt ma tartjuk, hogy a nagy számot jelent, ponttal különítették el a kisebb számoktól, amelyek 10-es, illetve század nagyságrendűek voltak. Íme példa a dátumok ilyen írására, amely állítólag 1424-ből való volt Albert Dürer metszetén. Láthatjuk, hogy az első betűt nyílt latin pontos betűként ábrázolják, ezen kívül ponton van elválasztva mindkét oldalról, hogy véletlenül ne keverjék össze a számokkal. Ebből következőleg Dürer metszetének nem 1524-ként van dátumozva, hanem 524-ben Krisztus születésétől. Pontosan ilyen dátum van Karl Bloch orosz zeneszerző portré metszetén, amelyet ma 1795-ből datáltunk. A latin pontos betűt szintén pont választja el az évszámtól, ezért ez a dátumot úgy kell olvasni, hogy 795 év Krisztus születésétől. Albert Ardorfer, középkori német festőművész, a Kiszakadtak megkísértése című metszetén is hasonló dátumleírást látunk. Úgy tartjuk, hogy 1506-ban készült, mellesleg az 5-ös szám is nagyon hasonlít a 7-es számra. Lehet, hogy itt a dátumként nem is 506 év Krisztus születése szerepel, hanem 706. Ezen könyvmetszeten pedig Ludovic Elsevier középkori kiadó márkája szerepel. A dátum állítólag 1597 elválasztó pontokkal szerepel, és mellette félhold szerepel az i betű jelölésére a római számok előtt.
Ez a példa amiatt érdekes, hogy ugyanitt a baloldali szallagon ugyanannak a dátumnak a jelölése van arab számokkal. Úgy van ábrázolva, hogy a i betű után elválasztó pont, majd az 597 évszám, s nem máshogy kell olvasni, mint az, hogy 597. év Krisztus születésétől. A jobboldali és baloldali félholdak használata, amelyek elválasztják a latin i betűt a római számoktól, ugyanígy előfordulnak a mű címoldalán is. Ennek következtében a középkori dátumok hasonló jelölése átalakult M betűvé és D betűvé, ami egyenlő 1000-nek, illetve 500-nak. De akkor hogyan írták is a középkorban a dátumokat? Azokban az időkben a római 10-es szám sohasem jelentett 10-es évszázadot vagy ezret. Erre a célra sokkal később jelent meg az úgynevezett nagy M betű, amely 1000-rel volt egyenlő. Például így néztek ki a római számokkal, már Scalergi reform után a felírt dátumok, amikor a középkori dátumokhoz további 1000 évet adtak hozzá. A kezdeti időkben még a szabályok szerint írták, azaz pontokkal elválasztották a nagy számokat a kisbetűktől. Utána ezt is abba hagyták, egyszerűen az egész dátumot különítették el pontokkal a két végén. Augustin Girsch Vogel középkori festőművész ezen önarcképén a dátumot a metszetben szemmel láthatólag sokkal később írták be. Maga a művész a saját alkotásain szerzői monogramot hagyott, amely így nézett ki, de még egyszer emlékezzünk arra, hogy valamennyi napjainkig fennmaradt középkori dokumentumban, amelyet latin számokkal dátumoznak, beleértve a hamisítványokat is, a 10-es szám sohasem jelentett 1000-et. Erre a célra a nagy római M számot használták. Az idő múlásával elveszett az arra vonatkozó információ, hogy a görög X s az I betű vagy a J a vonatkozó dátumok elején azt jelentette a szavak kezdetén, hogy Jézus Krisztus. Ezeknek a betűknek elkezdtek számbeli jelentést tulajdonítani, a számoktól elválasztó pontokat pedig a rákövetkező nyomtatott kiadványokban ravasz módon kihagyták vagy egyszerűen csak kitörölték. Ennek a következtében a rövidített alakban felírt dátumokat, például Krisztus születésétől a 3. század vagy Jézus születésétől a 300 évet elkezdték úgy értelmezni, hogy a 13. század vagy a 1300. év. Az efféle értelmezés az eredeti dátumhoz automatikusan hozzáadott 1000 évet, így olyan dátumok hamisítása adódott, amelyek 1000 évvel régebbiek a valóságnál. A nem létező 1000 év létezésének a tagadására vonatkozó feltételezés, amelyet az új kronológia két szerzője Fomenko és Nosovszky vetett fel, jól összhangban van azzal a jól ismert ténnyel, hogy a középkori olaszok az évszázadokat nem ezeresekkel jelölték, hanem százasokkal. Mindenki előtt ismert, hogy Olaszországban a középkort az időszámítások 1000. évtől számították, nem a 0-tól, hanem az 1000-től. Nem azt mondták, hogy a 12. század, hanem hogy a 2. század. Nem azt, hogy 13., hanem 3. Nem azt, hogy 14., hanem 4. Ezt úgy magyarázzák, hogy úgymond elhagyták egy 1000 évrezredet, s egyszerűség kedvéért így számoltak. Elméletileg ezt természetesen el lehet képzelni, ha bár ma nem mondjuk azt, hogy első 21. helyett. De az új kronológia szerint, amikor nyilvánvalóvá válik, hogy az egész olasz történelem mennyire el van torzítva, s hogy mennyi szándékos hiba van benne, a kronológiát az olaszok szándékosan eltorzították, s ez bizonyítható az olaszországi zodiákusok meghatározása segítségével. Mindezek a felfedezésekben az olasz időszámítás, amikor elhagyták az 1000 évet, teljesen máshogyan nézett ki, s azt kapjuk, hogy nem arról van szó, hogy elhagytak 1000 évet, hanem az idő ténylegesen nem a 0. évtől, hanem az időszámításunk 1000-től számították.
Ez volt az egyik középkori időszámítási rendszer, amelyet időszámításunk 1000. évtől számítottak. Az a helyzet, hogy az időszámítás bevezetésének a korszaka éppenséggel a 15-től 16. század volt, s az akkori időben nagyon sok különböző időszámítási pont létezett, s az, amit ma egyetlen viszonyítási pontnak elfogadott dolog tekinteni, s amit úgy hívnak, hogy Krisztus születésének az éve, nem helyesen hívják úgy, pedig így van elfogadott dolog hívni. S ez csak az egyik változat a Krisztus születésétől indított időszámítás. A középkori Olaszországban másik változat volt. Nyilvánvalóan Krisztus születését valamilyen megfontolásból az időszámításunk 1000-es évétől számították, ami egyébként sokkal közelebb van Krisztushoz, mint a jelenlegi álláspont. S akkor minden érthetővé válik, a természetessé, s az adódik, hogy az olaszok ugyanúgy vezették az időszámítást, mint mi ma, nem elhagyva semmilyen 1000 évet sem. A középkori olaszok így jelölték a 200-as éveket Duecento, a 300-as éveket pedig így Trecento, a 400-as éveket pedig Quattrocento, a végül az 500-as éveket pedig így Cinquecento. De hiszen az évszázadok milyen jelölése az időszámítás kezdetére egyenesen éppen az új korszak 11. századtól utal, mivel tagadja a mai elfogadott 1000 éves hozzáadást. Ez szintén nem helyeskor meghatározás, mert Jézus nem időszámításunk 1000-ben született, hanem kb. 1150-ben, 150 évvel később, de ennek a dátumnak a középkori számításai különböző válaszokat adtak. Az emberek nem tudták pontosan, hogy mikor született Krisztus, hanem kiszámították. Nos, annak a számításnak az eredménye, amelyet ma használunk, a legkevésbé sem helyes, a leghelytelenebb álláspont az akkor létezők közül. Különböző álláspontok voltak, közülük sok hibás volt, de nem ennyire hibás. Abból, hogy az olaszok a 11. század helyett az első századot használták, a 12. század helyett a második századot, az új kronológia szerint az következik, hogy Krisztus születési évét kb. 1000 évre helyezték, ami sokkal közelebb van az igazsághoz. Igen, ez ma helytelen dátum, amint mi azt már tudjuk, de sokkal közelebb van a helyeshez, mint azon dátum, amely ma elfogadott. Amikor azt mondták, hogy 200-as évek, akkor római számokkal írták x, azaz 1000 év és 3 évszázad, ami most x 300, s azt 200-as évekről beszéltek. Ez már mind ellenőrizni kell. Értse meg, hogy ha azt írták, hogy x 300, de azt mondták, hogy 300, akkor érthető, hogy egyszerűen csak elhagyták 1000 évet. De az, hogy valójában hogyan is volt minden, és hogy hogyan számították ki, érdekes kérdés, és éppen ezért ezzel foglalkozni is kell. Ismert, hogy úgy számították, hogy elhagyták az 1000-est. Hogy valójában hogyan írták, azt mi ma nekünk megvan, azt mi nálunk Olaszországban állítólag létezik az archívumokban, és bennük dokumentumokban állítólag ezekből a középkori évszázadokból legnagyobb valószínűséggel nem igaz. De még akkor is, ha ez igaz, azokat a dokumentumokat, amelyek nálunk léteznek, nem mutogatják, hanem helyettük hamisítványokat mutogatnak. S ez nem egyedülálló jelenség. Be tudjuk bizonyítani az olasz zodiákusok ormeghatározása alapján, be tudjuk bizonyítani, hogy Olaszország középkori történelme el van torzítva, nincsen helyesen dátumozva. S azok a dokumentumok, amelyek állítólag őriznek az archívumokban középkori évszázadokból, s amelyek bizonyítják, hogy ezek és azok az események ekkor és akkor történtek, ezek hamisított dokumentumok. Lehet, hogy vannak igaziak is, melyeket nem mutogatnak, ezt azonban nem tudjuk. De azok, amelyeket mutogatnak a saját helytelen kronológiájuk bizonyításaként, mind hamisítottak, s mi ezt be tudjuk bizonyítani. Az derül ki, hogy a középkori olaszok semmilyen évezredet úgy tűnik nem ismertek azon egyszerű oknál fogva, hogy ez a plusz 1000 év abban időkben még tervbe sem volt véve.
Tanulmányozva a Paleia régi egyházi könyvet, amelyet Oroszországban egészen a 18. századig használtak, a Biblia és az Új Szövetség helyett, amelyben pontosan meg volt adva Jézus Krisztus születése, megkeresztelkedése és keresztre feszítése. Váltakozva két naptár szerint vannak felírva a világ teremtése óta, s a régebbi indikt módszerrel. Fomenko és Nosovszky arra a következtetésre jutott, hogy ezek a dátumok nem esnek egybe. A modern matematikai számítógépes programok segítségével sikerült kiszámolniuk azoknak a dátumoknak jelenlegi időszámítás szerinti valódi jelentését, amelyek a régi orosz Paleiában le vannak írva. Krisztus születése 1152. decembere, Krisztus megkeresztelkedése 1182. januárja, Krisztus keresztre feszítése 1185. márciusa. Ezeket a dátumokat más ránk maradt régi dokumentumok, csillagászati zodiákusok és legendás író bibliai események is bizonyítják. Ugye emlékeznek a torinói Lepelcé 14-eskor meghatározási elemzésére, vagy a betlehemi csillag felragyogását, amely a csillagászatban vérszerű kötként ismert, amely a három királyok Jézus Krisztus születéséről adott hírt, egyik s másik esemény is időszámításunk 12. századában. Hogy lehet kiszámítani Krisztus születésének a valódi dátumát, a megkeresztelkedésének a dátumát és Jézus Krisztus keresztre feszítésének a dátumát? A kérdés nem egyszerű, s ehhez fel kell használni a régi dokumentumokat. Vegyük például a régi Paleiát, amely egyenesen közlés van arról, hogy mikor született Jézus Krisztus és mikor feszítették keresztre. De itt elengedhetetlen megjegyzéseket kell tenni, hogy ezek a dátumok milyen szakkifejezésekkel vannak megnevezve a régi Paleiában. A szokványos időszámítás használata mellett Ádámtól kezdve a világ teremtésétől kezdve használatban volt még az úgynevezett indikt módszer szerinti időszámítás is. Mit jelent az, hogy indix időszámítás? A világ teremtésétől vagy Ádámtól indított időszámítás felsorolása mellett használtak egy végtelen számlálót is, amelyben minden egyes év elteltével hozzáadódik egy egység. Ha eltelt egy év, akkor plusz egy év, 2 év telt el, akkor plusz 2 év. Azonban a régi dokumentumokban az ókorban használatban volt az úgynevezett indikt módszer szerinti időszámítás is. Ez 3 változó számláló, amelyeket a következőképpen hívták. Az úgynevezett indikt számláló a nap köre szerinti és a hold köre szerinti. Az a helyzet, hogy ezek a számlálók ciklikusak voltak. Az indikt, amely 1-től 15 közt használtak, utána ismét 1-esre állt. A napköre 1-es és 28 között változott, utána visszaállt az 1-esre. A holdköre 1-től 19 között változott, utána visszaállt az 1-esre. Azaz a dátumokat nem csak egyetlen egy számmal írták le, hanem 3 számmal, 3 számlálóval. Ezt a dátumfeljegyzési módszert nagyon tartós volt, de bonyolultabb, mint azt, amihez mi ma hozzá vagyunk szokva. Az, ahol az időszámítás Ádámtól indult, így a régi dokumentumokban éppen az indikt módszer szerinti időszámítás használták, indikt szerinti, napköre szerint és holdköre szerint. Nyissuk ki a régi Paleiát és nézzük meg, hogy mi is volt benne írva. A következő van benne írva. Idézem Paleiát. 5500-ban megtestesült a mi örök királyunk, az Úristen Jézus Krisztus december 25-én. A napköre szerint akkor 13 volt, a holdköre szerint 10, az indik szerint pedig 15 hétfői napon a nap 7. órájában. Ez a Paleia 705. oldalán még egy idézet, amelyre szükség van a dátum meghatározásához. Tiberius császár uralkodásának a 3. évében, az 5515. évben Augustus császár szerint uralkodására lépett Klaus fia, Tiberius is uralkodott Rómában 23 évig. Ennek során egyszer földrengés is volt és pusztítás, 13 fok, még a föld is megfordult. 15. évben Krisztus megkeresztelkedett Ivántól és Jordánban, 30-as évek korában
január hónapban 6. napon a nap 7. órájában, indik szerint 15-én, a nap köre szerint 3, a kisújjon. S attól az időtől fogva 12 tanítványt gyűjtött maga körül, és elkezdett művelni csodákat. S megkeresztelkedése után 3 évig volt a földön a halálra való szent szenvedésig. Ennek során Tiberius megélte Urunk Jézus Krisztus szenvedését és feltámadását. Tiberius uralkodásának 17. évében kínszenvedett Jézus Krisztus Urunk az emberiség megmentéséért 5530. március 30-án a nap 6. órájában, 5-ében, indik szerint 3, napköre szerint 7, holdköre szerint 14, a zsidók pászkájákor Paleja 256. oldal és a 257. oldalán. Mint látjuk, a régi szöveg néhány dátum meghatározás közöl Krisztus születéséről és keresztre feszítéséről. Látjuk, hogy itt rendes dátumok vannak a bizánci naptár szerinti időszámítás szerint, mégpedig említés esik a 5515-ös évről és a 5500-asról. Azaz, ez a 2 dátum, amely jól ismert előttünk a tankönyvekből, amelyet Scalergi és Petravus idejében számítottak ki Krisztus születéseként és keresztre feszítéseként. Ezeket a dátumokat már későn iktatták be, miután Scalergi és Petravus már létrehozta az ókori globális kronológiát. De a legnagyobb szerencsékre ebben a régi szövegben megmaradtak a régi dátum meghatározások az indikt módszer szerintiek, azaz az indik szerinti, a nap köre szerinti és a hold köre szerinti. Hogy lehet kiszámítani az ezzel a régi módszerrel felírt valódi dátumokat? Látjuk, hogy a szerencsékre a kronológiaírók átmásolták a dátumokat a régi dokumentumokból, beiktatták a Scalergi és Petravus szerinti dátumokat, de megőrizték nekünk, és itt nekünk nagy szerencsénk volt. Ennek a 2 fontos eseménynek a régi dátum meghatározását, Krisztus születéséét és keresztre feszítését, ennek a 2 dátumnak az újraszámolására szükség van. Ez meglehetősen nem egyszerű eljárás, habár elvileg ismétlen nem bonyolult, mivel 3 ciklus számlálóval van dolgunk, figyelembe véve a számlálók periódikusságát és kicsit mélyebben belehatolva abba az anyagba, amelyet mi önökkel éppen hogy elolvastattunk, ez a feladat elvégezhető. Ez a feladat a megfejtéshez nem nagyon bonyolult. Természetesen a jellegéből fakadóan azonban van néhány egyenlőtlenség. Az a számlálás, amelyet elvégeztünk, részletesen megtalálható a könyveinkben, amelyet úgy hívnak, hogy Szlávok királya. Megjelent ez a könyv, el tudják olvasni, itt ki van fejtve az összes módszer, amelyek segítségével meghatároztuk Krisztus születésének és keresztre feszítésének a dátumát, és a következő megdöbbentő eredményt adódik, hogy Krisztus születése 1152. évre jön ki feltételesen az időszámításunk szerint. A keresztre feszítése 1185. évben történt, szintén feltételesen az időszámításunk szerint, vagyis kb. 1100 évvel később, mint ahogyan azt mi ma véljük. A kései középkorban, a 14-től 15. században a kronológusok ezt az eseményt időben távolabbra helyezték, először 1000 évvel, mégpedig úgy, hogy a X betűt kiáltották 10-esnek, az I betűt vagy a J betűt pedig 1000 évnyi jelentésűnek, így keletkezett ez az 1000 év időcsúsztatás. De utána hozzáadták még egy másik időcsúsztatást is, kb. 100 évvel távolabbra. Ennek az eredménye az volt, hogy Krisztus születésének az igazi időpontja a 12. század közepéről az időszámításunk elejére került. Krisztus születése 1152. decembere, Krisztus megkeresztelkedése 1182. januárja, Krisztus keresztrefeszítése pedig 1185. márciusa. Támaszkodva Krisztus születésének általunk meghatározott dátum meghatározására bizonyítékul szolgál a torinói lepel dátum meghatározása. Ez teljesen független bizonyíték és nagyon érdekes. Szintén részletesen esik
szó róla a Szlávok királyai című könyvükben. Még egy másik bizonyíték a szupernova csillag felvillanása, amelyet azt mi kiderítettük, az evangéliumokban a betlehemi csillagként ismertetnek, s amely az evangéliumok szerint Krisztus születéséhez kapcsolódik. Ma ezt a szupernova csillagvillanást, amely maradéka ma a csillagköd, a 11. századba tartozik, de, mint azt ma kiderítették, erről a könyvünkben szintén részletesen mesélünk, a szupernova felvillanása valóságban a 12. században történt, éppen kb. 1151-ben, ez nagyon jól összhangban van Jézus születési évével, kiszámításának a régi paleja alapján alkalmazott független módszerével is. A történészek törik a fejüket mind a mai napig megfejthetetlen kérdéseken. Vajon a napjainkig miért maradt annyira kevés anyagi emlék a korai középkorból a első és a 10. század közt? És miért olyan sok antik? Logikusabb lenne éppen fordítva. Azzal magyarázzák, hogy a több évszázados viharos fejlődés követően az ókori civilizációk hirtelen leépültek, s hanyatlásnak esnek, s elfeledték az antik kor összes tudományos és kulturális vívmányát, csak a 15-től 16. században, a reneszánsz időszakában jutott eszükben az embereknek hirtelen a művelt elődeik összes felfedezése és vívmánya. Egyszerre előkeresték az ókori írók, bölcselők s tudósok többköcsetes műveit, s ettől a pillanattól kezdve kezdtek el sikeresen és céltudatosan fejlődni. Nem nagyon meggyőző, azonban ha az időszámítás alapjául Jézus Krisztus születésének valódi időpontját fogadjuk el, akkor egyből minden a maga helyére kerül. Kiderül, hogy az emberiség történelemben nem volt 1000 éves elmaradottság és tudatlanság. Nem volt szakadék a történelmi korszakok közt, nem volt hirtelen fellendülés, és semmivel sem indokolt visszaesés. A civilizációnk egyenletes és kiegyensúlyozottan és következetesen fejlődött, ezen az alapon levonható az a logikus következtetés, hogy az ókori világtörténelem, amelyben soha nem létezett, mesterséges 1000 év hazugság terhére iktatták be, mindössze a történészek merő kitalációja, a képzelet gyümölcse, amely az irodalomművészet teljes kötetgyűjteményeiben van megfogalmazva a történelmi legenda műfajában. Természetesen felmerül a kérdés, de akkor mi van megírva a régi híres dokumentumokban? Miről mesélnek a híres szerzők? Hérodotosz, Titus Livius, Xenofón, Homérosz, Ovidius, stb. Nem helyes azt gondolni, hogy ezek a szerzők kisujjukból szopták az antik kor eseményeit. Ez nem így van. Minden, ami le van írva a régi dokumentumokban, a valós események többé-kevésbé helyes tükröződése. Azonban fontos megérteni, hogy ezek az események valójában lényegesen később történtek, amint azt mi gondoljuk, néha 1000 évvel is. Azaz a középkori évszázadok valós eseményeinek a korát, melyek kb. Időszámításunk 11. század és a 16. század közti intervallumban történtek meg, a későbbi kronológusok nem helyesen állapították meg, s időben távolabbra a távoli múltba helyezték át, az a időszámításunk 10. század kezdeténél korábbra. Ennek következtében fantomtükröződések keletkeztek, s az előttünk ismeretlen ókor megtelt fantomkorral, azaz valós események tükröződéseivel. Egyfajta kísértet keletkezett, egyfajta délibáb, egyfajta virtuális történelem. Önmagában, ismétlem, nem légből kapott, de fantom jellegű, mivel lényegesen későbbi vallásos történések tükröződéseinek minősül. Amikor mi ma a módszereink segítségével ezeket a fantomokat felfedezzük, s visszaemeljük őket a múltból a középkorba, amikor visszacsúsztatjuk őket több száz évvel vagy több ezer évvel, akkor az előttünk ismert történelem lerövidül. Az emberiség írő történelme, mint kiderül, lényegesen kevesebb időt számlál, mint azt mi ma véljük. Láthatóan csak időszámításunk 10-től 11. században kezdődött, s amiről
a figyelemre méltó szerzők mesélnek, megismétlem a legfontosabb neveket: Hérodotosz, Homérosz, Titus Livius, Xenofób. Ezek az események a 11-től 16. század közötti intervallumban történtek. Természetesen egyszerű halandónak ezt elhinni, különösen érett életkorban meglehetősen bonyolult. Az egész élete során kapott ismeretek terhe nem ad neki lehetőséget kiszakadni a szokványos, kívülről ráerőltetett sztereotíp meggyőződések kötelékéből. A tudósok és a történészek, akiknek a doktori disszertációi és az alapvető tudományos művei a virtuális szkaleri történelmen alapulnak, ma kategórikusan nem fogadják el az új kronológia gondolatát, és gúnyorosan csak áltudománynak minősítik. S ahelyett, hogy védenék a saját nézőpontjukat, a polemikus tudományos vitában, amint azt a művelt világban elfogadott dolog megtisztítva a régi szolgálati mundériukat, áldász küzdelembe kezdenek az új kronológia hívei ellen. Akárcsak a sötét középkorban, amikor csak egyetlen egy ellenérvük volt. Ez azért nem lehet, mert ez sohasem lehetett. S ebben a harcban általában számunkra minden eszköz elfogadott, elmennek egészen addig, hogy a legmagasabb szintre is elmennek, a büntető törvénykönyvre hivatkozva követelik a büntetést, még akár szabadságvesztést is a történelemhamisítás jogcímén. Habár a hamisítóknak, mint kiderült, éppen ők számítanak, de végül is így vagy úgy is az igazság mindig győzedelmeskedik. Eljött az ideje, hogy feltegyük az összes pontot az I betűre. Habár ez az út tövises lesz és hosszú, ilyen volt már, s nem is egyszer. Emlékeznek arra, hogy például az áltudománynak nyilvánították a genetikát s kibernetikát, vagy Galileo Galilei olasz tudós sorsát, aki amikor meghallotta az inkvizíció ítéletét az életfogytig tartó büntetéstől, az akkori időben forradalminak minősülő tudományos elképzelései miatt felemelkedvén a térdéről, s egyből megrázta a fejét, s kijelentette a híres szavakat: mégiscsak mozog a föld. Arról, hogy a föld kering a nap körül, nem pedig fordítva, ma már minden kisiskolás tud, de tulajdonképpen melyik évszázadban élünk is ma?